indul. Sziasztok! Na, ma szeretném megmutatni, hogy hogyan hűlünk a hányas szerveren is Chelsea paintball 3. Ja, mondjuk úgy. Na, akkor... Megőrültél, Chelsea. Én... Megőrültél, Chelsea. Ebből a fényes napsütéses napban, amikor ilyen hideg van, pedig süt a nap, biztos napszórás kaptál. Akkor hogyan? Hidegben is lehet kapni napszórást. De kapsz... Ügyes vagy. Az jó ügy, de nekem most vásárolnom kéne, mert nincsen hógolyóm. Hú, mennyi hógolyót vettem? Na jó, ez a vidék kicsikét unalmas. Vége. Per PB volt-e? Elnézést. Kész. Itt van use skill fully. Itt írja use skill fully volt for arena. Aztán majd mehetnénk. Én most csak kikekkel vagyok, te? Látlak, Chelsea, ne bújj! Látlak, Chelsea, ne bújj! De hogy a francba lőnek ki ilyen gyorsan? Azok hát. Per PB volt a 2. Ha srácnak föl menjünk. Ügyes vagy, Chelsea, de aztán majd nekem 0 talán? Szar vagyok. Chelsea, úgy tudod, mit kéne csinálni? El kéne menni játszani kéne a... Belagoltál. Chelsea, tudod, mit kéne csinálni?
pár videóba a Hunger Games-el. Nem tudom, szerintem most lesz. Most vég lesz a videónak, mert elég lassúan, hát most mire feltöltődik a videó. Úgyhogy szerintem, sziasztok!